Hello, itt Csongi. Az előző részben áttekintettük az alkatrészeket, most pedig nézzük meg, hogyan raktam össze a számítógépemet. Először is előkészítettem az alaplapot. A tápcsatlakozókról leszettem a takaró címkéket, és mivel a processzoromhoz vízhűtést kaptam, ezért a gyári hűtésnek a foglalatát leszettem. Ezután behelyeztem a processzort, mégpedig úgy, hogy a kis aranyozott sarok a foglalaton található háromszög felé mutasson. Majd az összes RAM-ot csatlakoztattam. Miután az alaplapot előkészítettem a beszerelésre, leszettem a gépház oldalát, hogy a hátsó ventilátort áthelyezzem. A hátlapi panelt a helyére pattintottam, és leszettem a gépház elejét, hogy be tudjam szerelni a ventilátort. Ezután helyet csináltam a DVD írónak és a ventilátor vezérlőnek. Majd beszereltem a tápot. A tápkábeleket egy szerelőnyíláson keresztül az alaplapi tálca mögé vezettem. A gépházban az alaplapok típusa szerint van feltüntetve, hova kell távtartókat csavarozni. Miután becsavaroztam ezeket, a helyére illesztettem az alaplapot és rögzítettem azt. Ezután előkészítettem a vízhűtést a beszerelésre. A helyére illesztettem a hátsó ventilátort, és beszereltem a hűtőbordát.
Ezután felszereltem a vízhűtés maradék részét is, külön hűtőpasztát nem használtam, hiszen a processzorhoz kapott vízhűtés ezzel már gyárilag rendelkezik. Majd bekötöttem a ventilátorokat, és a vízhűtést az alaplaphoz csatlakoztattam. Miután bekötöttem az előblapi hangcsatlakozókat, a helyére illesztettem a felső ventilátort, és becsavaroztam. Ezután az alsó és az oldalsó ventilátorokat is a helyükre szereltem. A helyére illesztettem a merevlemezeket és a meghajtót. Ezután bekötöttem a hőmérőket a ventilátorvezérlőbe, és a tápkábeleket is csatlakoztattam. Ezután behúztam a kábeleket, és a helyére illesztettem a ventilátorvezérlőt. Két bővítőhelyet szabaddá tettem a videókártya számára. Miután eltávolítottam a védőburkolatot, a helyére illesztettem a videókártyát. Ezután nem volt más hátra, mint előre, elkezdtem bekábelezni a gépet. Az elvezetett kábelekre már könnyen rá tudtam rakni a gép oldalát.
Most pedig következzen az igazság pillanata. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, csatlakozz hozzánk Facebookon, és nézd meg a többi videónkat is. Na ciao.